Ausztriában vagyunk, a Fertőtó osztrák partján, mögöttem ez a Nils am See nevű jó minőségű hotel. Jó napot kívánok, Kaufmann Balázs vagyok a 444.hu-tól. Mi fog itt most történni? Semmi. Nemzetgazdasági Minisztérium kivett luxusszobát a miniszter úrnak. Nem semmilyen luxusszobát. Ide szervezett volna valamiféle találkozót az NGM, amelyen részt vett volna Nagy Márton, 4 államtitkár, 2 helyettes államtitkár és még az Államadósságkezelő Központ vezetője is. Az egész rendezvény pedig meghaladta 10 000 eurót, tehát nagyjából 4 millió forintos áron lettek volna itt egy éjszakára az NGM-nek a dolgozói. Ide kerül. Nem figyel oda a költésekre? Egyáltalán mit csinálnak most itt? Államtitkárok fognak érkezni, helyettes államtitkárok? Kollégákkal beszélgetünk a Nemzetgazdasági Minisztérium előtt álló feladatokra. Miért Ausztriában kell ezt egy luxushotelben megtennie? Ne haragudjon, ott tesszük meg, ahol gondoljuk, hogy megtehetjük. Jó, köszönöm. Majd nem sokkal később kijött a hotelből feldúlva, és ez történt. Szóval miniszter úr, mennyire Szeretnék válaszolni a kérdésre. Okay. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Szétverték az NGM-nek a meetingjét, úgyhogy az NGM innentől kezdve Budapesten a minisztériumba tartja meg a... Most lemondta emiatt? Igen, de miért? Így van. Itt mindenki maga fizette volna a szobáját. Köszönjük szépen azt, hogy itt vannak, és beleavatkoztak az NGM szervezte le? NGM szervezte le, és az NGM-nek a dolgozói egyenként a magánpénzükből fizették ezt. Hogy nem emlékezett arra, hogy mennyibe kerül az imént mondta, hogy nem tudja, hogy mennyibe kerül a szobája. Mert utólag kiszámlázzák, és ki fogom fizetni. Na most innentől kezdve köszönjük szépen, hogy szétverték az NGM-nek a meetingjeit. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Engedje meg Gödre egy kérdést, hogy miért a munka... Szétvert egy olyan meetinget, amit az embereimmel körülbelül egy éve terveztünk, hogy megbeszéljük, hogy a gazdasági minisztériumnak mik a legfontosabb feladatai. Köszönöm szépen, visszamegyünk, ki fogjuk fizetni a büntetést a hotelnek, mivel gondolom ki fogják ezt ezek után számlázni. De sajnos az közpénzből fogják? Nem, mindenki a saját fizetéséből ki fogja fizetni, én is. Köszönöm szépen. A 100 millió forintra miért emelték meg az NGM a munkavédelmi bírságokat Göd kapcsán? Köszönöm, nagyon kedves. Úgy tudjuk, az esemény hivatalosan expert meeting, vagyis szakértői találkozó lett volna, amelyet egy NGM-es dolgozó szervezett. Ő kérte az árajánlatot, mindenkinek külön szobát, és a miniszter számára a luxus lakosztályt is. A tervek szerint a szállodai wellness-t is használták volna. Ez a meeting maradt el azzal, hogy mindenről megkérdeztük a minisztert. Köszönöm szépen.